Sziasztok! Nem volt videó eddig, aztán azért nem volt, mert mikrofonnal szarakodtam, szar volt a hangminőségem, felvettem egy csomó felvétel, de hát azok élvezhetetlenek. Síkból a hangból belehallatszódik minden, még a lénynek a fingása is. Vettem egy mikrofont, már most elszántam magamat, már most ideges voltam. Na jó, mondom, akkor megveszünk a mikrofont, kész, vége. Megjött a mikrofon, míg a kamerára várok, ami 2-3 napon belül megjön. Idegesít már az is, hogy az sincs már itthon. Na mindegy. Az a lényeg, hogy már a mikrofon itthon van, és ebben már tudom a hangot rögzíteni nektek. Ugye volt ez a challenge videó? Igen, volt ez a challenge videó, és hát abban nem igazán tudtam hozni a formámat, mert hát na jó, azt a részt, amit kinevettem, az na. Szóval azt elbuktam, nem volt olyan jó, hogy én azt gondoltam. Na de, hétvégére gondolok egy live-ot, amit veletek szeretnék, hogy ott legyetek, nézzétek meg a live-ot. Hogy milyen játékokkal lesz játszva, azt nem mondom meg, mert legyen meglepetés, azt majd ott elmondom, hogy mikor mi következik. Be kell állítanom nekem sok mindent ez a live-oláshoz. Nem tudom, hogy hogyan kell, nem tudom, mit kell, ennek majd még utána nézek. Hát mert eléggé bonyolult, de lehet, hogy nem. Ki tudja. Remélem addigra megint a kamera, és akkor avval tudom felvenni a dolgokat. Ugye bár, hogy mint, meg hogy, meg merre, meg mekkora többit, azt nem tudom. Na de azt akarom még nektek elmondani, hogy játékokkal kapcsolatosan, ugye van a Sniper 2, van a Sniper 3, van az Euro Truck Simulator, meg van a American Truck Simulator, meg még lesz a Minecraft is, lesz a... mi volt az már? Nem a WoW, hanem a Metin 2 Next, ugyebár avval is lesz majd gameplay. Ugye nem vettem most föl semmit sem, mert hát legyen ez az első, amit így nektek felveszek, mert tuti videót akarok, hangminőségből is jó videót akarok, meg amúgy is, hogyha már megint a kamera már, akkor tök jó, avval is szeretnék, ugye vettem egy kis lámpát is, mert hogy az idebenti szobai fények azok nagyon rosszak, látok, de olyan sárga, ugye a szoba is sárga, és hát annyira nem látni nagyon semmit sem. Na de nem baj. Megvettem a mikrofont, ugyebár megjön a kamera, amit hát abból csinálok szerintem egy unboxing videót. Ha minden jól megy és lesz rá időm, akkor azt felveszem nektek. Nem biztos. Ne olyan kamerára gondoljatok, hogy Nikon DSLR kamera, meg mit tudom én, mekkora objektív, nem olyan kamera. Ez egy ilyen kis, hát autós kamera, amivel így az autóba fel lehet venni a dolgokat, meg lehet vele fényképezni. Nem tudom, valamelyik videósnak volt, azt hiszem a Anfieldnak, vagy valakinek, mindegy. És ő neki volt olyanja, de nem onnan néztem ki a kamerát, hanem nézgettem az interneten, hogy a kis kamerám az elromlott, beletörtem a töltőrészét, ügyes vagy. És hát akkor mondom, vennem kell egy másikat, de én már ezt mikor megrendeltem, már akkor kinéztem, csak hát mondom, bazd meg, elbasztam, mondom. Mindig megveszünk azt. Akkor most remélhetőleg holnap vagy holnap után, ugye holnap szerda, holnap után csütörtök, akkorra már meg, hogy jöjjön a kis kamera, ha minden jól megy. És akkor talán péntek estére tudunk belőle csinálni egy kisebb unboxing videót, szeretnék belőle csinálni. Na de srácok, én ennyit szerettem volna ebbe a videóban mondani. Még egyszer ugye lesz szombaton live, pénteken, ha minden jól megy, akkor lesz így unboxing kamera bemutató. Mi lesz még? Még ugye vásárolni szeretnék majd egy játékot, amiből azt is hát bemutatni így a csatornának, hogy azt is vettem, ugye, mert szeretnénk majd ilyen játékokat vásárolni, hogy ne letöltögetni kelljen, hanem csak megvásárolom, és akkor fölrakom, és akkor kész. Na, ennyit szerettem volna mondani ebben a videóban, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok föl,
nyugodtan hozzá is szólhatok a videóhoz. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!